Üdvözlet földlakók! Jelenleg az orosz szegmensben vagyok, az orosz űrhajós kollégáimat, Szergejt, Alexejt és Kirillt látogatom. Már meg is kínáltak finom ételekkel és italokkal, és Alexej egy rövid túrát is tartott nekem az Zvezda modulban, aminek egy igazán különleges oka van. Itt található ugyanis a Pille dózismérő eszköz, melynek kulcsát jelenleg is a kezemben tartom. Amikor az ember a Földön tartózkodik, akkor a bolygó légköre és a mágneses tere megvédi a világűrből érkező káros sugárzásoktól. Az űrhajósok azonban több száz kilométer magasan keringenek, én most például a nemzetközi űrállomáson nagyjából 400 kilométer magasan, de mivel a Föld légkörén túl vagyok, az már nem tud megvédeni minket vagy engem a galaxisunkból és a napból érkező káros sugárzásoktól. Ez a sugárzás roncsolja az emberi sejteket, ami hosszabb távon negatív hatással van a szervezetünkre. Általánosságban le lehet mondani, hogy az űrhajós a nemzetközi űrállomáson naponta 200-szor annyi sugárzást kap, mint hogyha otthon lenne Magyarország területén. Alexei, you have been working on the ISS much longer than I have. Aren't you afraid of the dangers of radiation? Not really, Tibor. I'm glad to welcome you on the ISS Russian segment. So far, you are the third Hungarian in space. Your predecessors, Bertalan Farkas and Charles Simony, conducted research together with Russian cosmonauts. And it has always delivered interesting and significant scientific results. Addressing you, we wish Hungary success in space activities. You're right. Radiation in space is a challenge. That is why we have a full range of radiation monitor tools and set of measures and aids to protect against increased radiation levels that occur during solar flares. For example, we have special protective shutters for windows located in our crew quarters. We install these shutters when our colleagues on Earth predict an increase in radiation levels. Sounds good, Alexei. Thank you and good luck. You're welcome. Nos, ahogy Alexei is említette, különböző sugárzásmérők találhatóak az űrállomáson, amelyeket folyamatosan használunk annak érdekében, hogy nyomon követhessük a minket érő sugárzás mértékét. Ezeket az eszközöket dozimétereknek nevezzük. Egyet ezek közül szeretnék most bemutatni részletesen, nem más, mint a pillét, amit a kezemben is tartok. Ez az eszköz arra szolgál, hogy meg tudja mérni a testemet érő sugárzás mennyiségét. Az eszköz a termolumineszencia elvén működik. A mérőeszköz maga egy úgynevezett dózismérő kulcs, amit most Alexeinél láthattok, amelyben olyan kristályos anyag található, ami az őt ért sugárzással arányos mértékű energiát raktároz el. Ezekből a kristályokból olvasható ki az elnyert energiamennyiség. A dózismérő kulcsot behelyezi az űrhajós a kilóolvasó egységbe, majd a berendezés 350 Celsius fokra melegíti a kristályokat, és az energia, amit a sugárzás hatására elnyertek a kristályok, az a hő hatására fény formájában felszabadul. A fény mennyiségét egy úgynevezett fotométerrel megverve pedig az eszköz megmutatja, mekkora volt az elnyert sugárzás közben. A hevítés és a felszabadult energia velejárója, hogy a kulcs lenullázódik, tehát minden olvasás után újra felhasználható. Ez volt az első olyan eszköz, amellyel a kozmonauták a világűrben tartózkodva tudták megmérni, hogy mekkora mennyiségű sugárzás éri a szervezetüket. Korábban ennél jóval nagyobb méretű eszközöket használtak erre a célra, amiket mérete miatt lehetetlen volt a világűrbe vinni, ezért az űrhajósokat ért dózis csak később, a Földre való visszatérést követően tudták kiolvasni. A magyar tudósok által kifejlesztett dózismérő azonban 30-szor kisebb volt, mint az elődei, ezért is kapta a Pille nevet. Így lehetett fölvinni a világűrbe, és már ott le lehetett olvasni az űrhajóst ért dózis mennyiségét. A Pillét elsőként Farkas Bertalan vitte a világűrbe, de később a Szajút 6 és a Szajút 7 személyzete is használta. Egy továbbfejlesztett változatával dolgozott Sally Ride, az első amerikai űrhajósnő 1984-ben a Challenger űrsikló fedélzetén is. A továbbfejlesztett Pille sikeresen szerepelt az Euromir 95 és a NASA 4 repülések során is. A legújabb változatát pedig itt láthatjátok, ma is használják az űrállomás fedélzetén a rendszer alapvető fontosságú elemeként. Itt az ISS orosz szegmensében végzett a Pillével kísérleteket Charles Simonyi is, magyar származású űrturista 2007-ben, aki a Szojuz űrhajó fedélzetén jutott el a nemzetközi űrállomásra. Magyarország jelentős tapasztalattal rendelkezik a dozimetria terén, amit jól példáznak a magyar fejlesztésű dózismérők, amelyek a NASA új Hold programjának, az Artemis küldetésnek a keretében fellőtt személyzet nélküli Orion űrhajó fedélzetén is helyet kaptak. Itt az űrhajósok helyett tesztbábuk, úgynevezett fantomok ültek, az őket ért sugárzást mérik a magyar eszközök. Manapság egyre fontosabb, hogy az űrhajósok óráról órára ismerjék, hogy figyelhessék az elnyert sugárzásukat, ezért a technológia a mikrocsipes megoldások felé fordult, rajtam is egy ilyen kütyű van végig a küldetés alatt, amit egy magyar vállalat fejlesztett ki. A cél az, hogy ez a random névre keresztelt mérőeszköz is sikeresen vegyen majd részt a jövő űrhajózásában, ahogyan a Pille is tudott korábban. Fontos látnunk, hogy az űrbéli körülményekre kifejlesztett eszközök nem csupán a világűrben, de a mi hétköznapi földi életünkben is fontos szerepet játszanak. Ezek a tudományos innovációk könnyebbé, biztonságosabbá és élhetőbbé teszik a mindennapjainkat, legyen szó akár az orvosi diagnosztikában használt képalkotó technológiákról, távközlési rendszerek fejlődéséről,
vagy a korszerű anyagok és a szigetelési technológiák alkalmazására. Az űrkutatásban származó technológiák tehát példátlan módon hozzájárulnak életminőségünk javításához.